Először rendeztek online FitKid versenyt, ahol több mint 200 gyerek vett részt. Hogy pontosan mi is ez a mozgásforma, és hogyan zajlott az online verseny, arról Csábi Ildikót, a Magyar FitKid Szövetség főtitkárát kérdezzük ma reggel. Jó reggelt, Ildikó, hall minket? Igen, jó reggelt kívánok! Kezdjük az elején. Mit jelent egészen pontosan az, hogy FitKid? A FitKid egy sport, egy olyan mozgásforma, ami ötvözi az akrobatika, az aerobik, a ritmikus gimnasztika és a táncnak az elemeit, de mindegyiktől különbözik, ezért van neki egy teljesen speciális, sajátos formája. Szabályrendszerrel 1997 óta működik a FitKid, akkor a Magyar Fitness Szövetség, ma már FitKid Szövetségnek hívják, indította útjára a világon először ezt a mozgásformát. 98-ban megszülettek az első szabályok, és azóta nagyon sokat fejlődött a rendszer. Ma már Európa több országában több ezer gyermek üdi ezt a mozgásformát. Például Magyarországon körülbelül 1000 gyerek versenyzik, és körülbelül 4-5 ezer gyerek van a rendszerben, akik csak a rendszeres mozgásért, a FitKidért, a csapatért, a közösségért, a mozgásformáért járnak. Hány éves korban érdemes ezt elkezdeni? Hát vannak már egész picinyeink, óvodás csoportok is működnek. Körülbelül 25 egyesület van az országban, ahol ezeket a csoportokat működtetik, de versenyezni 6-7 éves kortól versenyeznek a gyerekek. Milyen tulajdonságok kellenek ahhoz, hogy valaki elkezdhessen egy ilyen mozgásformát? Ahogy látjuk a felvételeken, elsősorban gondolom a lányok részesítik előnyben. Hát igen, mi próbálkoztunk a fiúkkal, de nálunk Magyarországon ez olyan nagyon nem terjedt el, viszont az olaszoknál, spanyoloknál nagyon sok fiú űzi ezt a sportágat. Lazasági elemek vannak benne, akrobatikus elemek, erőelemek és ugrások, és ezeket mindegy ilyen táncos formában kell másfél perces gyakorlatban előadni a gyerekeknek, tehát nagyon sokoldalú képzést igényel, és nagyon sok fajta képességgel kell rendelkezni a gyereknek. Az előbb említette, hogy többen is versenyeznek, és most egy különleges versenyformát találtak nyilván a körülményekre való tekintettel. Hogy kell ezt elképzelni? Hát márciusban ugye, amikor kiderült számunkra, hogy nem fogjuk tudni a tavaszi versenyeinket megrendezni, hiszen nekünk a tavaszi versenyidőszak az, amikor nagyon sok versenyünk van, a gyerekek rendszeresen versenyeznek, akkor a FitKid szabályokból egy speciális szabályzatot állítottunk össze, aminek az volt a lényege, hogy otthon a szobában is, mint azt a képernyőn látják a nézők, meg lehessen csinálni. Tehát például a 3x3-as területnél nem lehetett nagyobban mozogni. Kötelező zenét kaptak a gyerekek, korcsoportra lebontva, illetve azokat az elemeket nem engedtük nekik, hogy beletegyék a gyakorlatba, amik ugye repülési szakaszsal járnak, mint az akrobatika meg az ugrás, hogy nehogy összetörjék magukat. Tehát egy speciális szabályt kaptak, volt idejük megcsinálni, saját maguknak kellett a koreográfiát összeállítani, és nagyon örülünk, mert gyakorlatilag ezzel a gyerekeket nem csak foglalkoztattuk, hanem a kreativitásukat is fejlesztettük, és egy picit a versenyzési kedvet szinten tartottuk. Éppen ez jutott eszembe, hogy talán ösztönző is lehet a gyerekeknek az, hogy egy kicsit most ők is nagyobb teret kaptak azzal kapcsolatban, hogy mi a gyakorlatsor, milyen elemeket tesznek bele, tehát maga a kreativitásnak is egy kicsit nagyobb teret engedtek ezáltal. Igen, ez is volt a célunk, az egyik célunk ez is volt, hogy a gyerekek egy kicsit saját maguk mutassák meg most azt, hogy mit tudnak, és az edzők visszajelzése alapján néhány edző azt mondta nekem, hogy még ők is meglepődtek a néhány gyereknek, hogy tehát ők sem tudták, hogy ezekben a gyerekekben ilyen kreativitás és ilyen dolog szorult. Tehát még ők is, akik ismerik a gyerekeket és nap mint nap találkoznak vele, nekik is pozitív meglepetést okozott. A gyerekek hogy élik ezt meg, hogy most nincsenek edzések és nincsenek olyan versenyek, amikhez egyébként szoktak az elmúlt években? Hát nagyon nehezen, a FitKid egy nagyon jó közösség, de azért mi igyekszünk szinten tartani, mert például most pénteken lesz egy nemzetközi közös tréning, ahová bekapcsolódhatnak minden országból a gyerekek, és olasz, spanyol, magyar és ír edzők fognak nekik tréninget tartani. Ezen kívül azért mi tartunk bíróképzéseket, tehát próbáljuk fenntartani, illetve a klubok is rendszeresen, online edzésen kapcsolatban vannak a gyerekekkel. Hát a napi találkozás, a versenyek hangulata, a FitKid család azért az mindenkinek hiányzik. Ildikó, nagyon szépen köszönjük, hogy a rendelkezésünkre állt ma reggel, és további sok sikert kívánunk a munkájukhoz. Köszönöm szépen, viszonthallásra!